Sziasztok! Ez most egy kicsit hosszabb adás lesz, mint a megszokottak, mivel most a Karaván szalonról hoztam érdekességeket, megpróbálom bemutatni azokat a lakóautókat, lakókocsikat, amik igazán érdekesek voltak. Ez nyilván egy szubjektív bemutató, de remélem, hogy ti is érdekesnek fogjátok találni. Már magára a kiállításra való kijutás sem egy egyszerű történet. Mi 2 lakóautóval indultunk útnak, hajnali 5 órakor Budapestről, és gyakorlatilag este 9 óra magasságában értünk Düsseldorfba. Ez részben azért is van így, mivel nem mész vele úgy, mint egy személyautóval, nem fogsz 150-nel autópályázni, meg hát igazából Nürnbergtől Frankfurtig teljesen mindegy, hogy Porsche-val mész vagy lakóautóval, végig fel van bontva az út, ilyen mindenféle terelések vannak, a kamionok között kell menni, úgyhogy akkor se lesz gyorsabb, hogyha személyautóval mész. A lakóautónak viszont nagy előnye, hogy van egy hatalmas terület a kiállítás mellett, amit stellplacként lehet használni, és igazából egy óriási kempingé és buli helyszínné változik az egész parkoló. Mi sem bizonyítja ezt jobban, mint hogy az első hétvégén 4000 lakóautó volt ebben az óriási parkolóban. Gyakorlatilag délután meg reggel tömött sorokban érkeztek órákon keresztül a lakóautók, hiszen ezeknek a belogisztikázása nem egy egyszerű feladat, hogy lehetőleg sűrűn álljanak, nem mindenki oda álljon, ahova szeretne. Nyilván erre megvan ott a megfelelő személyzet, aki ezt koordinálja, de azért néha azt láttam, hogy ők sem állnak a helyzet magaslatán. Akik esetleg nem ismernének, én bringás berkekből jövök, mint kerékpáros szakújságíró, tehát a Friedrichshafeni Eurobike kiállításra 10 éven keresztül jártam ki. Ott volt ugye a bringásiparnak a nagy éves megmozdulás, ahol az újdonságokat bemutatták, ezért nem volt szokatlan az, hogy egy nagyméretű kiállításra kell kimennem, de azért ennek a kiállításnak a mérete még engem is meglepett. Összesen 778 kiállító volt kint. Nyilván ezekbe nem csak a lakóautós és lakókocsis cégek sorolandók bele, hanem a különböző kempingezési kiegészítőket gyártó cégek is, de ez akkor is egy brutális szám, és ehhez mérten a látogatók száma is döbbenetes. A kiállítás másfél hete alatt 250 000 látogató volt kint, 69 országból, ami szintén egy brutális szám, főleg akkor, ha nem csak a pénteki napon, ami a média nap, hanem a többi napon is szeretnél forgatni, akkor azért a nyitás utáni és a zárás előtti időszakot kivéve meg kell küzdened azért, hogy értelmes vágóképeket tudják készíteni, vagy mondjuk fel tudjál mondani úgy egy szöveget, hogy 47 000-en nem állszanak bele a képbe. Az első napon mindjárt a Knaus sajtótájékoztatójára voltam hivatalos, ahol több új dolgot is bemutattak, és aki esetleg nem tudná, ugye a Knaus az nem csak a Knaus márkából áll, hanem ide tartozik a Morello is, a Weinsberg is és a Tabbert is. Már a sajtótájékoztató elején brutális számokkal bombáztak minket, csak az idei évben eddig, és ugye még nincs vége az évnek, 58 000 lakókocsit és lakóautót helyeztek forgalomba Németországban. Ami gyakorlatilag, ha azt nézzük, hogy ez még nem egy teljes év, akkor majdnem ilyen best ever. Tehát úgy látszik, hogy a forgalomba helyezések, azaz az eladások újra kezdik a csúcsokat döntögetni, azokat a csúcsokat, amik gyakorlatilag a Covid utáni időszakban voltak. Viszont az is nagyon fura volt, hogy bemutattak 2 olyan dolgot, ami valójában nincs. Az egyik egy új márka, amihez gyakorlatilag építettek egy brutális standot, gyönyörű videóval, de valójában egyetlen termék sem volt még készen, nem volt ott a standon, tehát erről egyelőre nincs is értelme beszélni. A másik pedig a Knaus Kascan, ami egy Mercedes Sprinter alapú luxus lakóbusz lesz, ott volt kiállítva a standjukon, viszont a belseje még nem volt készen, kívülről annyit láttál, hogy egy ilyen elegáns krómokkal teledíszített, hosszú tengelytávú, emeltetejű lakóautóról van szó, reméljük a későbbiekben erről kapunk majd további információkat. Vélhetően sokan nem tudják, hogy a Morello márka is a Knaushoz tartozik, ennek be is mutatták egy új modelljét, a Palace Linert, ami Iveco S-Way alapokra épül. Ahogy a Morellónál már megszokhattuk, ezek gyönyörű formatervezett járművek, baromi jól néznek ki, nem ilyen old school kinézetük van, mint néhány más ilyen lakóbuszgyártónak, de azt hiszem nem Magyarországon lesz a célközönség ennek a 16 tonnás lakóbusznak, amivel igazából azt is meg kell gondolnod, nem csak azt, hogy melyik úton mész valahová, hanem hogy melyik kempingbe szeretnél vele beállni, mert azért a kempingek között se tudja mindegyik ezt a magasságot és hozt és főleg súlyt fogadni. Ennél jóval elérhetőbb a Weinsberg Carabus Edition Fire elnevezésű lakóautó, ami 7 különböző kivitelben kapható, akár 5 fekvőhellyel, 140 lóerős motorral, integrált hátsó kamerával és szebb beltérrel. Itt ugye ez azt jelenti, hogy 540-es hoztól 636-osig lehet belőle válogatni, így mindenki be tudja lőni azt a kivitelt, ami az ő igényeinek a legjobban megfelel. A Knaus Boxlife is kapott egy ráncfelvarrást, Boxlife Pro néven, ami a külsőt tekinti, ez főleg dizájnbeli eltéréseket jelent, de frissítették a lakóautónak a belterét is, és ami a legfontosabb, hogy a Knaus
árszabásában az 56 000 eurós induló ár az meglepően jónak tekinthető, hiszen mégiscsak egy prémium gyártóról beszélünk, de ez a modell 56 000 eurótól indul, nyilván, hogyha felpimpeled meg a leghosszabb, legnagyobb kell belőle, akkor ez az ár már nem lesz érvényes, de belépő árnak meglepően jónak mondható. Amire soha nem gondoltam volna egy lakóautó kiállításon, hogy egy WC sajtótájékoztatóján leszek, ugyanis a Knaus egyik újdonsága a Clean Flex névre hallgató WC volt, amit főleg azzal hirdettek, hogy ez mennyire szuper zöld, hiszen nem kell folyadékot töltened bele, ami ugye nem egy környezetbarát dolog, illetve nem kell hozzá tiszta víz sem, ami szintén nagyon környezetbarát. Cserében nejlonba szarunk, és még akkumulátort is tettünk a WC-be. Oké, a nejlon a sajtóhírek szerint lebomló anyagból készül, de azt azért tudjuk, hogy a kukorica alapú nejlonokon kívül az összes többi az igazában nem valójában lebomlik, hanem ilyen nagyon apróra szétmorzsolódik mikroműanyagokra. Szerintem ez annyira nem tesz jót egyébként a környezetnek, és még így is valószínűleg évekbe telik az, mire ez valóban elporlad, mondjuk így. Plusz még ugye hozzávesszük azt, hogy beleépítettek egy akkumulátort is a WC-be, ugye betöltöd ezt a nejlon kazettát, és akkor az szépen minden nagy dolognál húz egy újat, utána szépen leforrasztja, eltárolja alulra, hogy a pici kezecskéd ne legyen olyan, amikor a WC kazettát üríteni kell. Úgy látszik, hogy a lakóautós társadalom egyik legnagyobb problémája a WC kazetta ürítése. Én nem gondolnám ezt, szerintem nem egy bonyolult művelet, és azt sem gondolnám, hogy ez a fejlesztés, amit több helyen is lehetett látni, tehát nem csak ez az egy fejlesztés van az ilyen zacskós WC-k irányába, hogy mondjuk így, nem gondolnám, hogy ez a nagyon zöld út ebben az iparágban. Viszont, ami engem a legjobban érdekelt, ez az új Weinsberg Expedition volt, egy 4x4-es meghajtású sprinter alapú custom wagon, nyilván megemelt hasmagassággal, tök jól felszerelt kiegészítőkkel, brutálisan nézett ki, atommodern beltere van, tehát tényleg szerintem ezzel azokat a fiatalokat célozzák meg, akik azért mondjuk tehetősek is, hiszen 100 000 euró fölött van az ára, így nyilván nem lesz mindenkinek megfizethető, bármennyire is tetszik neki. Én simán el tudnám magamnak képzelni, eljátszanék egy ideig az extra listával, hogy miket válogatok bele, mert mondjuk nekem egy tetőklímára nincsen szükségem, ellenben jó sok lítium-ion akkumulátorral, meg napelemmel fel lenne szerelve, hogy ne kelljen kempingekben tölteni az éjszakát, mert azért járva a világot azt látjuk, hogy ezek a nagy összkerekes világjáró monstrumok, ezek bent állnak ugyanolyan kempingekben, mint ahova sátorral vagy egy lakókocsival megy az ember. Pedig a gyártók abszolút nem ide tervezik ezeket, hanem alapvetően off-grid felhasználásra, indulj neki a nagyvilágnak, aludj ott, ahol éppen ér az este, és fedez fel különböző tájakat, nem pedig beállni vele egy 5 csillagos kempingbe és ott tölteni az éjszakát. Az viszont nagyon tetszett, hogy a Knaus Weinsberg, ugye eleve egy régi cégről beszélünk, és sokat is ad a hagyományokra, ezért egy csomó helyet arra használtak föl, hogy bemutassák a régi modelljeiket. Ott volt az első lakókocsi, ott volt az első lakóautó, ami természetesen 110%-os patent állapotban volt. Jó volt egy kicsit belekukkantani abba, hogy milyen volt ezeknek régen a formája, milyen volt a beltere, a felszereltsége, és hát valljuk be őszintén, hogy a lakóautót a mai napig elfogadnánk, hiszen főleg Magyarországon, meg a keleti régióban ezekből sok fut még ma is az utakon, hiszen ha nem porladt el az alváza, meg nem ázik be az idők során végzett általában szakszerűtlen javítások miatt, akkor ezek még mindig futnak az utakon, hiszen ezek a régi szívódízel alapok addig mennek, amíg homokot nem öntesz a motorjukba. Meglepően sok minikemper és mikrokemper volt a kiállításon, amik általában a Volkswagen Transporter vagy annál kisebb alapra épülő lakóautók. Ezekben ugye a térkihasználás nagyon lényeges, hiszen pici terekről beszélünk. Egyik kedvencem volt a Terra Campertől a Tegravel és Terok nevű kivitel, amiben ilyen moduláris lencelen lehetett csúsztatni a berendezéseket. Ez az Airline sím volt beépítve a padlóba, amit a légiközlekedésben is használnak. Ezek brutál erősek és modulárisak, könnyű hozzá rögzíteni bármit, és nagyon könnyen oldhatóak, viszont tényleg a legnagyobb erőhatások mellett is, ami nyilván egy repülőgépen sokkal nagyobb, mint egy személyautóban, minden a helyén marad, ezeket csomagrögzítésre, székek rögzítésére szokták használni. Építenek Mercedes Geostyle, Transporter, Transit Custom, Crafter és MAN GTE alapon is. Természetesen összkerékhajtással, emeléssel, terepgumikkal, sőt saját tesztpályájuk is van, ahol ki tudják próbálni az összeépített gépeket, hiszen itt mindig nagyon lényeges, hogy bármilyen terepen mész vele, ne zörögjön, ne nyekeregjen, és lehetőleg minden maradjon a helyén. A bútorok kicsit úgy néznek ki, mint ezek a zenészládák, amiket koncertekre visznek a zenészek, és kicsit ilyen ipari kinézete van az egész beltérnek, mondjuk talán ezért is tetszik nekem egy kicsit jobban, mint az ilyen nagyon fából készült dolgok. Ez nem biztos, hogy mindenkinek elnyeri a tetszését, nekem atommódba jött. A Tegravel egy Crafter alapú lakóautó, ahol emeltetővel rendelkezünk, mivel itt a teljes bútorzat tetején foglal helyet az ágy, arra lehet ráhajtogatni, ezért így kellett a fejtér.
A T-Roc Volkswagen Bulli alapra épül, méghozzá felnyitható tetővel, itt az ágyat úgy szintén a bútorok tetejére lehet kihajtogatni, viszont föl tudsz állni az autóban a felhajtható tető miatt, és így nem lesz szűk térérzeted bent, akkor sem, ha rossz idő van. Ez a tető, ami itt látható, az Extreme Open Sky névre hallgat, mivel van neki előrefelé egy nagy kinyitható ablaka is, amivel jól át lehet szellőztetni az egész autót. A Tegravel 4 személy alvásához elegendő, a T-Roc 3 személyes, ami még így is egy kisebb csoda, hiszen a Bulli már nem az a megszokott transporter méret, hanem annál igazából egy picit kisebb, nagyjából mint egy Ford S-Max, így azért trükkösen kell megoldani a belteret, hogy mindenki kényelmesen elférjen. Van bennük 150 amperórányi lítium-ion akkumulátor és 3 kW-os inverter is, hiszen ezek off-grid felhasználásra készültek, tehát 2-3 napot simán el tudsz lenni kint anélkül, hogy bármire föl kéne őket csatlakoztatni. A következő érdekesség a Kiwi standján volt látható, a Kiwi Senja névre hallgató lakóautó, basszus brutálisan eltalálta az én ízlésemet, tényleg végre egy olyan lakóautó, ami nem a klasszikus vonalat képviseli, hanem minden dizájnosra van rajta tervezve és kivitelezve. Tudnám szeretni, csak egy erős költségvetés kell hozzá, hiszen 170 000 euró volt a kiállított autó ára, ami azért valljuk benne nem kevés pénz, majdnem 70 millió forint. Alapvetően nem szeretem az ilyen nagy klasszikus bútorozott lakóautókat, amikben jellemzően szűk a beltér, mert ugye van egy hűtőszekrény, van egy fürdőszoba, és akkor valahol ott a keskeny folyosón hátra jutsz az ágyakhoz. Ebben a lakóautóban tényleg maximális a térérzet, és ezért persze kompromisszumot kell kötnöd, de ezt mindenki el tudja dönteni, hogy akar-e vagy nem. Van benne padlófűtés, dizájnos a világítása, és még egy Sage Bambino karos kávéfőző is helyet kapott benne, na ezt igazán értékelni fogják azok, akiknek ez a lakóautó készül. Az ötletes felsőágynak köszönhetően akár 4 személynek is kényelmes lehet benne az alvás, pedig az elsőre nem is látszódik, amikor belépsz a beltérbe. Látszik, hogy nagyon sok energiát fordítottak arra, hogy jól nézzen ki a lakóautó, például 3D nyomtatott szervízablakai vannak, amik sokkal dizájnosabbak, mint amiket megszoktunk általában a lakóautókon. A bútorokat is nagyon könnyűre tervezték, lizokor lapokból készülnek, ami egyfajta szendvics szerkezetű ilyen térhálós belső felépítésű bútorlap, ezért tud könnyű lenni. A tetőn pedig 240 wattnyi napelem található, lítiumakuval, és még így is 500 kg a terhelhetősége a lakóautónak. Persze ehhez hozzá tartozik, hogy a belső zuhanyzó kimaradt, ez az, amit mondtam, hogy valakinek kompromisszumot kell kötnie, ha ilyen szép nagy belteret akar. Természetesen külső zuhanyzó van rajta, ami nyáron jól jön, de mondjuk télen egy síelés után valószínűleg nem lenne olyan jó móka kint lezuhanyozni, még akkor is, ha van benne használati melegvíz. Hát az X-Bull 740-es az biztos nem azért készült, hogy valahol szerényen megbújjon egy sarokban, mert ez így egy ilyen nagy harckocsi így a tér közepén. 7,4 méter hosszú ez az expedíciós jármű, és 3 csomagból lehet választani, amikor megrendeled. Az egyik a Basic, a másik az Expedition, és végül az Ultimate. Alapvetően 2 személyes a jármű, de akár 4 személynek is megfelelő lehet, hogyha úgy kéred a kiépítését. Ez tényleg arra készült, hogy napokig vagy akár hetekig el legyél mindenféle kemping vagy külső segítség nélkül. 150 liter víz fér bele, 120 liter a szennyvíztartálya, ami fűtött is, hiszen ez kívül van az autón, a többi belül. 400 amperórányi lítium akkumulátorral van ellátva, azért az elég durva mennyiség. Egy 6 kW-os Truma Kombi 6D kazán az, ami gázolajról fűtve a tankból véve az üzemanyagot ellátja a fűtését, de van benne 5 kg-os gázpalack is, egy 70 literes hűtő mellett, és alapból komposztálós WC-vel szerelik, de felárért a műanyag zacskós, szuperzöld Cressanával is kérhető. Az Expedition kivitel megfejeli ezt még Delta 4x4 felnikkel, emelt erősített futóművel, 170 literes üzemanyagtankkal, plusz kültéri zuhannyal, kompresszorral a gumiállításhoz, mivel ha kint vagy terepen, és tényleg durva a terep, mert sár van vagy homok van, akkor ugye le kell engedned simán ilyen 0,8 bár köré a gumikat, és utána, amikor kimész vissza az aszfaltútra, akkor ezeket vissza föl kell tudni fújni az üzemi nyomásra. Van rajta létra, van rajta tetőtartó, fapallós terasz, LED hidak, 130 wattnyi szolár, és mellesleg egy 4 méteres motoros Omnistor is. Az Ultimate kivitel valószínűleg azoknak szól, akik inkább luxus szeretnének, mint egy ilyen brutális kinézetet, mivel abban ilyen gyönyörű vakító fehér bőrülések, meg tetőklíma, meg nagyon komoly hifi rendszer található. Igazából ez nem az én világom. Extrában kérhetsz hozzá még 400 amperórányi lítium-ion akkumulátort, kérhetsz hozzá tetősátrat, ami ugye nyilván itt fel is lett szerelve, plusz terepre jól jöhet a csörlő és a ködlámpák is. És amikor mindezt szépen összekattingattad, akkor jössz rá, hogy 240 000 eurót kell érte fizetni, ami testvérek között is 100 millió forint ma. Na ez a Kemper-Schmiede cég által gyártott lakóautó, az, amire azt szokták mondani, hogy ajaj, Béláim, túltoltuk, hogy a híres filmet idézzem, viszont ha átnézed részleteibe,
akkor döbbenetes a jármű. Ez érthető, hiszen hátul például egy óriási kereten egy brutális méretű függőágy volt, ilyet nem láttam még soha lakóautón, tetőn szoktak lenni néha ezek a kis keretes függőágyak, igazából az is inkább menőzés, mint hasznos. A beltere tényleg a legmodernebb dizájnnal van ellátva, ott van benne például a Schmeck hűtő és csaptelepek, rohadt dizájnos, de nem vagyok benne biztos, hogy egy lakóautóba pont ez kell, viszont tényleg illik a belterébe, és hasszintén nincs benne zuhanyzó, de az is van, méghozzá egy elég speciális megoldás. Ezt be is fogom majd mutatni, mert erről az autóról egy külön videót készítettem, annyira érdekes volt. Ahogy azt már megszokhattuk, ehhez is egy brutális álcédula társult, így ebben a kivitelben 270 000 euróba kerül, ami több mint 100 millió forint. A Notin nevű cég több mint 100 éves múltra tekint vissza, és egy gyönyörű retro lakóautót hoztak ki a kiállításra, egy 1951-es Renault Goélette alapra épített lakóautót, aminek a beltere tényleg olyan, mint egy 50-es években épült polgári lakás, vagy inkább nagypolgári lakás. Brutálisan retro volt, de annyira gyönyörű, hogy tényleg így simán elfogadnám, hogy ezzel menjen az ember mondjuk veterán autó találkozókra. Vélhetően ahhoz egy picit erős ára lehet ma már egy ilyennek ilyen állapotban, hogy ilyenekre használjuk és csak úgy mellékesen tartsuk. Minden esetre ez gyönyörű volt. A Kashmir Overlander elég durván odavert a szemnek, valljuk be őszintén. Nincs annyira drága és nincs annyira high-tech, mint egy Krug, de azért azt sem mondanám, hogy puritán, főleg ha megnézzük a hátuljára felszerelt kvázi targoncát, amivel fel tudsz emelni egy komplett quadot, és aminek még az aljába be tudod rakni ezeket az óriási terepgumis pótkerekeket is. A felépítmény lakosztálynyi helyet kínál igényes berendezéssel, színes kontrollpanelekkel, rendes méretű fürdőszobával. Ezzel vélhetően nem lesz gond hónapokig úton lenni, és a Merci Arox vagy Iveco Eurocargo fülke is kényelmet nyújt a high-tech mellett. Kialakításától függően 3-400 liter vizet tudsz magaddal vinni, és persze különböző vízszűrő rendszerekkel is el lehet látni, ha olyan országba indulnál, ahol a rendes ivóvíz nem biztosított. Azért az mindent elmond a méreteiről, hogy a kerékjárati ívbe gyakorlatilag befértem a kerék mellé, pedig hát nem vagyok kis darab. Amikor az első sajtófotók és sajtóanyagok megérkeztek a Volkswagen Kaliforniáról, megmondom őszintén, nem voltam túlzottan odaérte, egyrészt az egész T7-es Multivan alap kisebb, mint a régi transporterek, másrészt azt gondoltam, hogy megpróbálnak majd valamilyen fancy campernek tűnő dolgot jó drágán elsózni az embereknek, ami valójában mondjuk nem lakóautó. Aztán élőben megnézve, megtapogatva, beleülve, mindent kipróbálva kiderült, hogy brutálisan a végletekig átgondolt az egész. Még abban sem vagyok biztos, hogy nem dolgoztak együtt mondjuk a Westfáliával, aki ugye 1000 éves partneri kapcsolatban van a Volkswagennel, mert látszott, hogy ezt nem csak úgy behekkelték, hogy legyen valami trendi cucc, amit el lehet adni, hanem tényleg átgondolt minden a belterében, ahogy átalakítod átjá a belteret, ahogy forgathatóak az ülések, kihajtod az asztalt, ahogy megvan oldva a hűtő. Csináltam is róla egy hosszabb anyagot, úgyhogy ha lehet, akkor itt ezt a kis csengőt meg lájkot nyom be az oldalon, és akkor jön majd neked is értesítés arról, ha kint van a videó. Mindig is úgy gondoltam, hogy 2 felnőtt és 3 gyerek egy Kastenwagenben, azaz egy lemezes oldalfalú furgonban soha nem fog tudni elférni kényelmesen, hiszen láttam a kiállításon sokféle 5 személyesnek titulált lakóautót, de gyakorlatilag mindegyik így a hely megerőszakolása volt, ez az Affinity 5 viszont döbbenetes. Ami a legdurvább, hogy még térérzet is maradt benne, a 3 gyereknek az emeletes ágy az egyik oldalra van tolva, a fürdő megoldása pedig annyira zseniális, hirtelen azt hittem, hogy nincs benne fürdőszoba, majd benyitva olyan volt basszus, mint Alice Csodaországban, kinyitottam és egy tök nagy tér volt benne, tehát valóban egy teljes értékelhető fürdőszoba van benne, amit így kívülről nézve az autót szinte el se lehet képzelni. Érkezik erről is majd egy részletesebb videó, mert azt hiszem ezt mindenkinek látnia kell. A CVS Vans a világjáró 4x4-es megemelt brutális monstrumok következő példánya. A 4x4-es Sprinter alapra épülő lakóautó beltere szintén nagyon dizájnosra sikerült, tehát valahogy sikerült ezt a nagyon vad offroados 4x4-es kinézetet egy olyan beltérrel párosítani, ami viszont ilyen melegebb, otthonosabb, szóval a beltér nem ilyen ipari, közelebb áll egy high-tech irodához, mint egy klasszikus lakóautóhoz. Természetesen ez sem, ahogy nagyjából a többi sem 3,5 tonnára van vizsgáztatva, hanem 4,4-re, ami azért valljuk be, a realitás minden hosszú tengelytávú 4x4-es fullosan felszerelt Kastenwagennél. Ez a gépezet 4 férőhelyes, 2 hosszában a hátuljában, 2 pedig a felnyitható tetőrészben tudnak aludni. Nem csak a kinézete, hanem a műszaki adatok is brutálisak. 93 liternyi gázolaj fér bele, 225 liter víz, 832 amperórányi EcoFlow akkumulátor van benne, 3,6 kW-os inverterrel megtámogatva, és van benne egy 90 literes Dometic hűtő is, ami azért mondhatjuk, hogy családi méret, plusz egy Truma tetőklíma, ezt mondjuk annyira nem értem, hogy minek. Ja igen, és egy Jennert hifivel is ellátták, ha nagyon unatkoznánk,
Ez szintén olyan extra, amivel lehet vagizni, de igazából haszna nem sok van, mert ki akar diszkót csinálni egy lakóautóból. Ezen felül van benne mosógép, Hansgrohe zuhany, elektromos lépcső és elektromos omnisztor is, azaz az előtető gombnyomásra jön elő. Ami a jó hír, hogy éppen eladó, alig 364 000 eurót kérnek el érte, ami úszkve 140 millió forintot jelent. Szóval, ha tetszik ez az autó, és éppen van 140 millió a zsebedbe, akkor lehet is gyorsan írni nekik. Nagyon sok pick-up felépítményt láttam a kiállításon, nem mozgok bennük túlzottan otthonosan, hiszen egy teljesen más irányt képviselnek, mint a lakóautók, viszont többen azt mondták, hogy a Tisher a legjobbak közé tartozik. Ezeknek az a nagy előnye, hogy ha van egy pick-upod, akkor a hétköznapokon használhatod rendeltetése szerint akár munkásautóként is, hétvégén pedig mehet föl a lakórész. Nem kevesebb, mint 12 féle felépítményt kínálnak, és ezek fel is mennek a legismertebb platókra. A kompaktól a luxusig mindenféle igénynek megfelelnek, már ha megelégszel ezekkel a belméretekkel. Ami iszonyatosan praktikus, hogy egy lakóautóval ugye vinned kell magaddal egy kerékpárt, egy motort, vagy legalább egy elektromos rollert, hogy el tudjál menni onnan, ahol a lakóautót leparkoltad, most legyen az kemping, vagy városi parkoló, vagy bármi. Itt viszont a lakórészt le tudod talpalni, egy picit megemelni, kiállsz alóla az autóval, vissza leengeded az egész lakófelépítményt, és gyakorlatilag ott hagyod, mint egy lakókocsit vagy egy sátrat. És utána az autóval tudsz akárhová menni. Viszont az igazi bónusz, amiért eredetileg bementem a standra, ez az egyes Volkswagen Caddy alapú lakóautójuk volt. Szerintem a kiállítás egyik legszebb veterán kempingautója volt, méghozzá emelhető tetővel. Az állapota egyszerűen kifogástalan, nem tudom, hogy felújították vagy megmaradt ilyen állapotban, de azért is volt ez kiállítva a Tisher standon, mert 1973 óta vannak a piacon, és ez igazából évjáratában is megfelelt ennek. Meglepne, ha azt mondanám, hogy ez az összkerekes, sprinter alapú emelt hasmagasságú lakóautó itt készül Magyarországon egy kis alföldi faluban? Pedig így van. A Clever Aventuro Tószegen készül, ami Szolnok mellett egy kis település, ott gyártják a Clever lakóautókat, és ezt a legújabb összkerekes modellt is. A Clever leginkább a belépő szintű kedvezőáru lakóautóiról volt híres, de az Aventuro már egy picit más liga lesz. Kitolható oldalfala van, mivel ez sprinter alapú, ezért az oldalfalak befelé dőlnek, így mondjuk 180 cm fölött nem lehetne használni, viszont a kitolható oldalfalba elfér a láb. Így viszont, hogy nem hosszanti ágyas, elég méretes tér van belül, köszönhetően részben a 600-as hosszának is. Ez még 3,5 tonnás, azaz B-s jogosítvánnyal vezethető, pedig fel van szerelve elég rendesen. LED-es lámpák, 96 literes tank, 100 Ah-órás lítium akkumulátor, Truma kombi 6D plusz elektromos kazán, Seitz ablakok, bogárhálós oldalajtó, és az alapára valamennyivel 100 000 euró alatt van. A kiállított autó így, ahogy most van, 108 000 eurót kóstált. Na ezek a terep lakókocsik teljesen megdöbbentettek. Én azt hittem, követek egy pár ilyen oldalt, hogy ez valami ilyen amerikai hóbort, ahol az óriás pikapokkal kihúzzák őket ilyen tengerparti homokra, meg mennek velük erdőbe, ahol ezekkel el lehet férni, de azt láttam a kiállításon, hogy ez bizony egy elég erős trendé vált. Olyan mennyiségű és minőségű lakókocsival volt tele a kiállítást, hogy azt elképzelni is nehéz. Nyilván terepen vontatni ezeket nem a legegyszerűbb, komoly 4x4-es pick-up vagy terepjáró kell hozzá, viszont fura, hogy a kinézetéhez képest az önsúlya nem is annyira borzasztó. Tehát mondjuk egy ilyen kéttengelyes, jobban felszerelt lakókocsi mondjuk ilyen 1500 kg körül volt, amit azért nehéznek nem mondanék. Közös jellemzőjük, hogy tényleg mindennel fel vannak szerelve, ilyen minimalista irányzatot nem is láttam a kiállításon. A többségük úgy néz ki, mint egy ilyen vontatható páncélozott bunker, vélhetően nagy feltűnést keltenénk vele egy horgásztó mellett. Ha esetleg érdekes lehet a számotokra, akkor készítek belőle egy kisebb összeállítást, mivel anyag van róla bőven. Mivel lakókocsiból is legalább annyi volt a kiállításon, mint lakóautóból, ezért én inkább a lakóautókra fókuszáltam, de a kabestandon mindenképp meg kellett állni, hiszen itt volt olyan lakókocsi, amiben rendesen gyalogolni lehetett. És ez tényleg nem vicc. És ami a legdurvább, hogy ez a 780-as kivitel még nem is a leghosszabb modelljük. A svéd gyártmányú luxus lakókocsi brutálisan vastag szigeteléssel készül, -40 fokig lehet benne kényelmesen kempingezni, ami lehet, hogy a Nordkapon még komfortzónában van, nekem azért ez egy picit már meredek lenne, még egy 5 csillagos kempingben is. A fullos fürdőszobája külön zuhanykabinnal és WC-vel rendelkezik, teljes méretű francia ágy van benne étkező, ahol egy motorosan kiemelhető tévét is találsz, van benne indukciós főzőlap, sütő, mikrohullámú sütő, gyakorlatilag mint otthon. Mindezek mellett a nappaliban panoráma ablakok találhatóak, hogy a legmenőbb alpesi kempingbe se kelljen lőréseken bámulni a tájat. És ami még durvább, hogy van ennek lakóautó verziója is 3 tengellyel, na az majd jönni fog külön videóban, mert az célszerű volt külön bemutatni.
Nyilván rengeteg nézőt vonzott ez a csarnok, hiszen azok a lakóautók, amiben be lehet állni egy autóval, az mindig nagy érdeklődésre tart számot. Nyilván nem az én korosztályom a célközönség, de például ez a Volkner nekem igazából egy ilyen guruló kredenc, kicsit ódivatú, persze ultra luxus meg minden, de inkább a nagymamám nappaliára emlékeztetne, ha lett volna 1 milliárd forint értékű háza. Nekem stílusra a Morello sokkal jobban bejön, főleg az új ráncfelvarrott Empire Szélia. El tudnám képzelni azt az élethelyzetet, amikor egy ilyennel járom Európa útjait a családdal, no meg persze gondosan odafigyelve, hogy melyik úton férek még el, és vajon melyik kempingbe tudok bekanyarodni vele. Hát nem ezzel indulnék el Szicília feltérképezésére, az tuti. Számomra a Bishop Niesman Arto 88 volt a kiállítás legszebb, legdizájnosabb integrált lakóautója. Konkrétan 10 méteres sor kígyózott, hogy meg tudják nézni belülről is. Mondjuk ezt nem csodálom, mint ahogy az sem, hogy ilyen dizájnosra sikerült. 128 féle külső színvariációból és közel 26 000 beltér variációból lehet választani. Az 5,5 tonnás lakóautóba 4500 liternyi podgyász lehet bepakolni, 1650 kilónyi súlyban. Ez elég masszív. Elkezdtem játszani a weboldalukon a konfigurálással, de igazából abba is hagytam, mert napokat kellene vele eltölteni, és számomra úgyis felesleges játék. Első kattintásból el tudsz költeni virtuálisan 134 000 eurót, és csak festékre el tudsz losolni még 10 pár ezret, és egész hamar elugrasz akár 200 000 euró környékére is. Nagyon nehéz lenne eldönteni, hogyha a pénz nem számítana, akkor a CVS, az X-Bull, vagy pedig ez a Dovra lenne az, amit magamnak szeretnék. Azért a svédek rigje sem kispályás. Mind a 610-es, mind a 750-es brutálisan jól néz ki, mászókával az oldalán, tetőcsomagtartóval, járható napelemmel, amire még a kempingszékeket is lerakhatod. Azért innen menőbb lesz a kilátás egy tengerparton, hogy mindenki fölött vagy. Mondjuk ne álljon eléd egy Krug vagy egy Kashmir. A sajtóanyagukban ez áll. Cozy interior with hotel-like feeling. És teljesen adom. Brutálisan szép a belterük, és persze emellé nem viccelték el az elektronika meg hardware részt sem. Full Victron energiaellátása van 3 kW-os inverterrel és 400 Ah-órányi akuval. Kapott egy 50 amperes MPPT szabályzót is a napelemekhez, 100 literes a víztartálya, és ami nagyon érdekes még, hogy bizonyos fokig környezettudatos a jármű, mivel a falak, a padló és a szigetelés is újrahasznosított alapanyagból készült. Gondolom mondanom sem kell, hogy B-kategóriás jogosítványa ezt se fogod tudni vezetni, de jön majd róla egy részletesebb videó, mert ez is egy olyan érdekesség volt, ami megérdemli a különadást. Nyilván ennél még sokkal több lakóautót tudtam volna bemutatni, de azt hiszem így is elég hosszúra sikerült ez az adás, és hamarosan úgy is jönnek a külön-külön videók a legérdekesebb modellekről. Ami nagyon lényeges, és ezt általában minden youtuber el szokta mondani, hogy nyomd meg a követés gombot, meg kattints be a csengőt is, meg ha lehet, nyomjál a videókra lájkot. Egyrészt ekkor fogja neked feldobni a következő videóimat is, másrészt ekkor fogja előre sorolni az enyémeket, tehát egyre több emberhez fog tudni eljutni a lakóautós tartalom, meg persze a bringás is, hiszen ha ezt a csatornát látod, akkor valószínűleg azt is láthatod, hogy nem csak lakóautós, hanem kerékpáros tartalmak is vannak rajta. Köszönöm, ha megnézted ezt a hosszúra nyúlt bemutatót, remélem tetszett, ha bármilyen kérdésed lenne, akkor írd itt a videó alá a kommentbe, meg be is fogom linkelni a show notes-ba azt, hogy milyen lakóautókról volt szó a videóban, és hogyha lesz olyan kérdés, ami nem hangzott el a videóban, akkor arra válaszolni is fogok természetesen. Sziasztok!